Utcangol úr! Yes! Jó kiejtésed. Hát lovagolni? Of course I can, and you? A kártyát ismered? Hogy a náthás Pécingban ne ismerni? Hiszen ez egy született gróf. Na, még nem egészen. De majd csinálunk belőle. Adunk neki egy frakkot, monokit a szemébe, aztán maga Leopold. Jelenti a társaságnak, hogy gróf Eleméri Tassilo, a királyi és császári kamarás megérkezett Fenyából. Na, Miska! Akarsz-e ma éjszakára gróf lenni? Akarod, a igazság! Hát pedig Miskán mától fogva a nevet Tassilo, gróf Eleméri Tassilo. Fél óra múlva ott fogsz bent cigarettázni a korlát grófé szalonjában. Ez egy szalonjába cigarettázni? Én nem ülök a szalonjába. Én szívesebben ülök a marcsám ölében, azt még jobban szeretem, ha ülünk az enyémbe. Szerencsétlen, öles szivarc hívhatsz, vizes pohárból ihatod a pest. Na, azt eddig meg üvegből ittam. Estére egy asztalnál fogsz velünk vacsorázni. Késse meg rá lábam. Nem vállalom. Nem fognak utána bolondulni az illatos grófnék. Nem is tudom, hogy is hívják, hogy. Meg a róla kisasszony is. Mind az összes grófné. Még az a vénységes vénykur. Na, még most sem vállalom. De az sem hadd tegye meg! De csak a nagymama is, az megyei gyerek vagyok. Már kezdem? Már igen, kezded? Szervusz, kérlek alás. Ha? Mi? Hogy? Mi egymás, és egyáltalán? Miért osztassál parancsolni? Parancsoljál, miért osztad? Miért osztassál, parancsoljál, szíveskedj? Szíveskedjél, parancsoljál, miért osztad? Szervusz, kérlek alás. Ajtó nyílik. Megyek a szalonnába. Parancsoljál, szíveskedni, miért osztassál, parancsolni? Parancsoljál, miért osztassál, szíveskedni?